Istennek ígéjét, amely alapján az ő üzenetét szent lelkének segítségül hívásával hirdetni kívánom közöttetek, János evangéliuma 5. fejezetének első 9 verse alapján olvasom. Ezek után ünnepük volt a zsidóknak, és felment Jézus Jeruzsálembe. Jeruzsálemben a lyukkapunál van egy medence, amelyet héberül Betesdának neveznek. Ennek 5 oszlopcsarnoka van, a betegek, vakok, sánták, sorvadásosok tömege feküdt ezekben, és várták a víz megmozdulását, mert az úrangyala időnként leszállt a medencére, és felkavarta a vizet. Aki elsőnek lépett bele a víz felkavarása után, egészséges lett, bármilyen betegségben is szenvedett. Volt ott egy ember, aki 38 éve szenvedett betegségében. Amikor látta Jézus, hogy ott fekszik, és megtudta, hogy már milyen hosszú ideje, megkérdezte tőle, akarsz-e meggyógyulni? A beteg így válaszolt neki, Uram, nincs emberem, hogy amint felkavarodik a víz, beemeljen a medencébe. Amíg én megyek, más lép be előttem. Jézus azt mondta neki, kelj fel, vedd az ágyadat és járj. És azonnal egészséges lett ez az ember, felvette az ágyát és járt. Aznap pedig szombat volt. Foglaljon helyet a gyülekezet. Bibliaolvasó kalauzunkban az elmúlt napokban, és hát a mai nap alkalmával is betegségekről olvasunk. Arról, hogy Jézushoz mennek emberek, vagy ebben az esetben Jézus keres meg egy embert, és gyógyít. És azért érdekes ez a téma, mert mióta ember van, azóta az ember életéhez hozzátartoznak a betegségek, és a törekvés is, hogy az ember ezektől szabadulni akar. Azt a kevés esetet leszámítva, amikor az ember tényleg magának köszönheti a bajt, az ember általában a miért kérdéssel fordul az Istenhez, mert emberileg nem tudja megoldani azt a betegséget, amiben szenved. És hát tudjuk azt is, hogy Istenre tekintettel várjuk a gyógyulást, mert az Isten szeret, így tartjuk. Tudjuk azt, hogy neki van hatalma, és szeretetét nem nagyon tudjuk másként elképzelni, mint hogy segít kijönni abból, ami nekünk nem jó, amit változtatni szeretnénk, amiben nem vagyunk boldogok vagy teljesek. Az orvostudomány kimutatta, hogy bizony nagyon sok betegségnek emberi, lelki háttere van. De hát az ember, ugye mondja mindjárt válaszként, mit tud tenni? Életvitelünknek ára van. És hát az ember azt mondja, valahol dolgozni kell, a körülmények adottak, amíg nem tudok kitérni ebből, addig maradnom kell abban, nem tudok változtatni, és hát persze igen, mindennek meg kell fizetni az árát. Vagy valaki azt mondja esetleg, amikor olyan embert lát, aki tudatosan pusztítja magát, hogy hát nem is ő tehet róla, hanem a körülmények, egy helyzet. Az Isten miért nem segítette? Mert hát azért kezdte el pusztítani magát, mert nem tudta feloldani a lelkében ezt a kérdést, amit az Isten meg tudott volna változtatni, de nem tette, tehát az, hogy ő pusztítja magát, Isten az oka. Rengeteg emberi magyarázat van arra, hogy az ember miért tart ott, ahol tart, miért gyűjti be nagyon szépen ezeket a betegségeket, és általában mutogat, nem én vagyok az oka. Mikor valaki pedig betegen születik, akkor az emberben végképp felkiált a jó indulat, nem tehet ez a szegény gyerek semmiről, miért őt bünteti az Isten. A szülő talán elgondolkodik fiatalabb korának helytelen életvezetésén, de az a gyerek mivel érdemelte ezt ki? A gyermekre tekintettel lázad az ember az Isten ellen, ő nem tehet semmiről. Betegségektől azért rettenünk meg, mert a végességünkre emlékeztetnek. A végesség pedig az Isten minden hatóságához hajtja az embert. Az Istennel kapcsolatban pedig nem fér bele Isten képünkbe egy olyan Isten, aki engedi a bajt.
Miközben jól tudjuk, hogy a bűneink büntetése a halál, a következmény a betegség, ha nem is lehet minden konkrét bűnhöz konkrét betegséget társítani. Nehezen fogadja el az ember, hogy a betegség intőjele az elmúlásnak. Az ember bűnös, a halál a következmény, a betegség pedig figyelmeztet. Az ember pedig akár az elmúlással szembesülve, akár az arra emlékeztető betegséggel szemben állva nem tudja dicsérni az Istent. Nem tud hálás lenni. Távolodik az Istentől minden egyes ilyen betegség szituációban. És ez a történet azért emlékeztet bennünket arra, hogy Jézus keresi az embert, mert a betegségben is keresi az embert. Ünnepe van a zsidóknak. Ráadásul szombat van, ami náluk ugye az Isten tiszteletének a napja. Jézusnak ebből az ünneplésből hiányoznak a betegek. Jeruzsálemben van egy hely, ahol ezek az emberek, ezek a betegségben szenvedők sors közösségben vannak. Reménykednek a gyógyulásban. Betegek, vakok, sánták, sorvadásosok tömege fekszik ezen a helyen. Van egy medence, ahova időnként leszáll az Isten angyala, mint utolsó menekvés, utolsó lehetőség, és aki elsőként belép, az meggyógyul. Olyan gondolat társul ehhez a helyhez, amit mi imáink kapcsán szintén gyakorlunk. Azt reméljük, hogy ha imádkozunk valakiért, vagy éppen önmagunkért, akkor az Isten meg fog bennünket segíteni, hiszen nem hagyhatja válasz nélkül a mi kérésünk. Nincs más alternatíva számunkra, nem képzeljük el másként az Isten válaszát, mint hogy ő tényleg meghallgat, és meg is gyógyít bennünket. Aki belelépett ebbe a vízbe, a történetben, feltételezhetően nem mindig azonnal gyógyult meg. Nem tudjuk, hogy ez ott és akkor hogy működött. Természetesen az Isten tudott csodát tenni. De elképzelem azt is, hogy ezek a betegek belépnek, vagy beviszik őket ebbe a medencébe, aztán mennek haza, vagy viszik őket haza, aki olyan beteg volt, és várták, remélték a gyógyulást, hogy most már ők voltak az elsők, rajtuk a sor bizonnyal meg fognak gyógyulni. Ahogy minden beteg reménykedik. Ezek között a váradalmak között reménykedő emberek tömegeiben egyszer csak megjelenik Jézus. Egy egészséges ember. Nem illik oda. És Jézus kiválasztja a legreménytelenebb embert, abból a tömegből, aki ott mind gyógyulni akar. Az, amit ez az ember mond, hogy nincs emberem, többet fejez ki annál, mint hogy nincs, aki segítsen. Ez az ember magányos, sőt, nem hiányzik senkinek. Ezért nem tudja senki őt segíteni. Ezért nem is áll mellette senki, aki őt segítené bevinni ebbe a medencébe. 38 éve. Betegségével, a társadalmi megbélyegzéssel, hogy bizonyára bűne miatt beteg, szintén meg kell küzdenie magánya mellett. Nincs munkája, könyöradományokon él, kiszolgáltatottan, és talán nem is igazán tudja, hogy miért is él még. Nincs kiért. Bénasága úgy hiszem testestől, lelkestől érvényes az ő életére. Sem meghalni nem tud, sem élni nem tud igazán. Akarsz-e meggyógyulni? Persze, hogy akarok. De hát nincs embere. Ez a mondat kifejezi azt, hogy ugyan tényleg gyógyulni akar, de csak a földi életre szeretne meggyógyulni. A földi életben gondolkodik. Másokra mutogat, ők nem segítenek nekem. A mellettem lévő beteg mellett ott egy másik, és még ő sem segít. Beviszi a saját emberét, de nem maradott nekem segíteni. Ők az okai. Nem türelmesek velem, hogy egyszer én is hadd jussak be. 38 éve senki nem ajánlja fel, nem vesznek észre. A másik az oka, hogy én kimerült vagyok,
rákos vagyok, beteg gyermekem van. A másik az oka, hogy problémáim vannak, függőségbe kerültem, vagy nem tudom vezetni az életem. A másik az oka, hogy nem türelmes velem, hogy nem szeret eléggé, hogy itt tartok, hogy nem ért meg. A másik. Én igyekszem. Olyan sokan mondják családi vagy fizikai betegségekről szólva, én próbálom, de egyedül nem megy. És hát a rendszer, és hát az orvos, és hát a testvérem, a házastársam, a gyermekem. Hol van ő? Ma nem arról szeretnék beszélni, hogy Isten tehet-e csodát. Tehet. A betegségek természetéről sem szeretnék szólni, tudjuk. Arról sem, hogy az ember identitását hogyan határozza meg az éveken át tartó reménykedés. Azt sem fogom megválaszolni, hogy Isten miért engedte. Ma a helyre figyeljünk, ahol a gyógyítás történik. Egy fürdőben vagyunk, és a víz, tudjuk, az ókori gondolkodásban a megtisztulás szimbóluma. Az ige azt írja, hogy úgy tartják, hogy az Isten angyala ugye leszáll időnként, vagyis elgondolásaik, imáik, kéréseik alapján jelen van ott az Isten. Betegek tömege úgy érzi, hogy az a hely, az Isten jelenlétének a helye. Isten maga ott van, Jézus is ott van, hiszen ünnepre készül, arra, hogy valakinek igazán ünnepe lehessen. Arra, hogy van, akinek az életén gyógyulásán keresztül az ott fekvők, gyógyulni vágyók tömegei ne csak reményt lássanak, hanem szembesüljenek azzal, hogy mi is igazán az élet. Funkcióját tekintve ez a tó egy templom. Jelen van az Isten, Jézus, az angyal és a gyógyulni vágyó ember. És a legnyomorultabbat választja ki Jézus, aki már nem reménykedik semmiben és senkiben 38 éve. Érdemes figyelni az ő reakciójára. Az Isten fia áll mellette. Az Isten fia, aki számára semmi sem lehetetlen, aki az Isten országának üzenetével közeledik, aki kész átvállalni nem csak az ő, hanem mindannyiunk bűnének súlyát, és ez a beteg csak annyit kér tőle, hogy emelgesse. Tegye bele a vízbe. Akár a mai ember. Jövünk az Isten házába, imára kulcsoljuk a kezünket. Az Isten házában halljuk az örök életre szóló meghívást, az Isten országának nyitott kapuit, és jövünk az ellentéteinkkel, jövünk a kis kéréseinkkel, amelyek fontosak. Jövünk az emberi nyomorúságainkkal, amikből szabadulni akarunk, és ez fontos. Kérjük, hogy gyógyítson betegségből, térítse jó útra valakit, adjon lehetőséget, és ez fontos. De vajon hányszor könyörgünk az üdvösségért? Hányszor könyörgünk úgy Jézushoz, hogy Uram, nem tudom, miért adod ezt vagy azt, de bármit adsz, üdvözíts. Jézus elsősorban nem azért született, hogy kapcsolatokat hozzon helyre, állást kínáljon vagy fájdalmakat enyhítsen. Másodszorban meg szokta tenni ezt is, de mögötte mindig az Istenről és az ő világáról beszél. Általuk mindig az ő hatalmát láttatja meg, és a bűnre mutat rá, amely az ember igazi nagy betegsége, amibe bele is hal, ha Jézus nem segít. És a kisebbik baj az, hogy testileg belehal, a nagyobbik baj az, hogy elkárhozik. Gondoljunk csak néhány betegségre, hogy így készültem, azért többet fellapoztam, csak 3 jellemzőt említenék. Ezek a betegségek mind emberi bűnök következményei. És ha belegondolunk ezekbe a betegségekbe, látjuk, hogy a bűn tényleg halálos. Az AIDS, amely felrúgja a férfi-nő kapcsolatot, férfi-nő kapcsolatok isteni rendjét,
a 10 parancsolat törvényét, és pusztán emberi indulatok eszközévé teszi a másikat. És aztán ez a betegség ugye az egész világot érinti. Az ebola. Jele annak, hogy az éhezők nyomora nem magánügy. Hogy a tiszta ivóvíz, a tiszta étel hiánya a jólét bűne. És a harmadik, amelyet végül is választottam a felsorolásba, tifusz, a közönybetegsége, mert emberek abba halnak bele, hogy tisztátlan a kéz, a környezet és az étel, és ez nem érdekel senkit. 100 millió embert érint. Ezek a betegségek jelzik, hogy a bűn kérdését nem tudjuk megoldani. Jelzik azt, hogy nem csupán odafigyeléssel kellene lenni, hanem olyan szemmel kéne gondolkodni, amely szemmel Jézus gondolkodott az emberről. A betegségeket kezelgetjük csupán, a bűnöket nem. Más betegségeket az ember persze magának szerez élete folyamán, amikből vagy meggyógyul, vagy nem. Van, ami a bűn kérdése, és van, ami tényleg nem. De egy közös világban élünk, amelyben mások bűne ugyanúgy érint minket, mint hogyha mi magunk is benne lennénk. Jelez valamit, hogy az élet az elmúlás felé tart, és senki sincs kivétel. Ha tehet arról a bűnről, ha nem. És aztán ennek az egész betegség tengernek a közepén megjelenik Jézus a Betesda tavánál és gyógyít. Azt jelzi, hogy visszafordítható a folyamat. Nem a betegségé, hanem a bűné. A 38 éve beteg meggyógyul ott a tó mellett, de valószínűleg később aztán ő is meghal. Jézus feladata nem az, hogy az emberek egészségesen mehessenek a más világra, hanem az, hogy a más világon az Isten országába mehessenek, ne a kárhozatra. A szemlélet között óriási különbség van. Jézus gyógyítása testi, lelki és szellemi, egzisztenciális. Mert a betegség, a halál azt jelzi, hogy nem a teremtettségének megfelelően él az ember, hanem távol az Istentől, mert a bajt, a betegséget, a bűnt, a halált választotta. Ádám és Éva tudta, hogy amikor eszik a jó és rossz tudásának fájáról, akkor mi a következménye annak. Az ember ma is tudja, ma is megteszi. A betegség és a halál jelzi, hogy távol vagyunk az Istentől, nem abban a közösségben, amelyre teremtettünk volna. És mi távolodtunk el. A Betesda tava templom, ahogy erről korábban volt már szó, nem a betegek temploma, nem csupán a reménykedők temploma, hanem az új életet kezdeni akarók temploma. És itt vagyunk mi is a templomban, könyörgünk gyógyulásért mi is, ki testi gyógyulásért, ki állandóan visszatérő bűnök miatt, ki élete gyógyulásáért, ki kapcsolatai gyógyulásáért, ki lehetőségekért, ugyanúgy, mint a 38 éve beteg. És Jézus ma is ünnepelni akar, ma is megjelenik, és ma is hívni szeretne az ünnepre. Akarsz-e? Akarsz-e meggyógyulni az önzésből, amely kapcsolataid gyógyítója lenne? Akarsz-e meggyógyulni akaratod gyengeségéből, félelmeidből, amik miatt megbénult az életed? Akarsz-e meggyógyulni bűnökből, amelyek megbénítanak? Akarsz-e meggyógyulni sérelmekből, amik miatt neked sincs már embered? Akarsz-e meggyógyulni testi betegségekből, amik lelked betegségének jelei? Akarsz-e? Mert az ünneplés már tart. És Jézusnak hiányoznak azok, akik keserűséggel, félelemmel, váddal vannak ott a templomban, egy tó mellett,
amiben látják a vizet, de nem tudnak belemenni, megtisztulni. Nem képesek rá, mert vagy a félelem tartja őket fogva, vagy a keserűség, vagy a testi bénasság. Azért kérdezi Jézus ezeket, hogy rákérdezzen, készek vagyunk-e vele ünnepelni? Akarunk-e? Vagy orvosként igénybe vennénk az ő hatalmát, és aztán elköszönünk a doktortól, és megyünk az életünk további menetén, újabb és újabb bűnökbe belelépve. Talán nekünk is tenni kell valamit, ahogy a betegnek is kellett. Jézus azt mondja neki, fogd meg az ágyadat, és vigyed, és menj. Meg kellett mozdulnia. És a beteg nem mondja Jézusnak, hogy hát Jézus, látod, hogy nem tudok, azért vagyok itt ennyi ideje, hanem megcsinálja, amit Jézus kér. A gyógyulás talán hosszú folyamat. Námánnak 7-szer kellett megfürödnie a Jordánban. Illés 3-szor könyörög a sareptai özvegyfiáért. És bár nem betegség, a súnémi asszonynak hosszú ideig nem született gyermek, a férje is öreg volt már, nem remélték, hogy lesz gyermekük. És 1 év múlva mégis megszületik a fiuk. Minden gyógyulás egy csoda. Minden gyógyulás jelzi, hogy Istennel van dolgunk. És minden betegség azt jelzi, hogy Istennel van valami rendezni valónk. A betegség maga talán nem indít ünneplésre, nem indít hálaadásra vagy köszönetre, de Isten elé állni kényszerít, és ha ez megtörténik, Isten elérte a célját. Mert amikor majd szemtől szemben állunk ő vele, alázatunkat is mérlegre teszi, mellette való kitartásunkat a nyomorúságok között, hogy mennyire voltunk készek meghallani az ő szavát, megérteni a tisztaság fontosságát, testestől, lelkestől és elménkben is. Amen. Imádsággal válaszoljunk Isten igéjére. Szavadra válaszolva, Urunk, csak alázattal tudunk megállni veled szemben, és felismerjük bizony, mi is olyan sokszor csak könyörgünk, hogy változtass meg valamit életünkben. Nem gondolunk bele abba, hogy vajon mi hol vagyunk hibásak, vajon mi mit tettünk azért, hogy ez a helyzet vagy betegség ott van az életünkben. Talán megbántuk, talán felismertük, hogy igen, hibáztunk, de változtatni már nem tudunk. Hozzád fordulunk, Urunk, hogy könyörülj rajtunk. Te, aki a 38 éve beteget is észrevetted, mellettünk sem mész el szó nélkül. Hallod kérésünket, látod szívünk állapotát, ismered gondolatainkat, hallod sóhajtásunkat, és ma válaszolsz. Urunk, szeretnénk mi is a 38 éve beteggel együtt megváltozott életünkkel dicsérni téged. Segíts szabadulni a bűnöktől, adj erőt újra kezdeni. Adj szent lelket, hogy életünket jobban tudjuk vezetni. Hiszen egy célunk van, hogy részt vehessünk abban az ünneplésben, amelyet a tieidnek készítesz el a te országodban. Efelé igyekszünk, és ehhez kérjük a te áldásodat, hogy utunk során tudjunk azon a keskeny úton járni. Ne térjünk le se jobbra, se balra a bűnök útjain. Így könyörgünk világunkért, Urunk, amely tele van nyomorúsággal, tele van önzéssel, hazugsággal, olyan bűnökkel, Urunk, amelyeket ki sem tudunk mondani. És aztán látjuk a világ betegségeit, amelyek jelzik azt, hogy milyen romlott is az ember. Könyörögve kérünk, hogy Urunk, szeretteinkért, hogy gyógyítsd meg őket. Imádkozunk a betegekért, akik betegágyon könyörögnek enyhülésért, és talán éppen életüket átgondolva reménykednek a változásban, és fogadják meg új életük áldásait, reményeit, amit tőled szeretnének ebben az új életben. Könyörögve kérünk, adj nekik gyógyulást, mint a te szereteted jelét, hogy legyen erejük az újrakezdéshez és a szent élethez. De imádkozunk, Urunk, azokért is, akik szeretteiket elvesztették ezekben a napokban, akik búcsúzni kényszerülnek,
akik számára már nem visszafordítható az élet. De mégis ott van az ígéret. Te azt mondod, én élek, és ti is élni fogtok. Ebben az életben szeretnénk megkapaszkodni, Urunk, akkor, mikor életünk végességét látjuk. Nem tudjuk, hogy a betegség vagy más szólította el az ő szeretteiket. De könyörögve kérünk, hogy a te döntésedet elfogadva tudjanak bízni abban, hogy számodra nincs lehetetlen még a halállal sem. Könyörögve kérünk, adj vigasztalást nekik, és add, hogy megláthassák azt az ígéretet, amely egy jobb, igazabb, szentebb világról szól, melyben már nincs halál, gyász, fájdalom vagy betegség. Így könyörgünk, Urunk, önmagunkért is, gyülekezetünkért is, családunk tagjaiért is. Adj üdvösséget nekünk ebben az életben. Adj bizonyságot, hogy te vársz bennünket oda át a te országodba, hogy amikor majd át kell lépnünk, kezedet megfogva tudjunk abban a világban otthon lenni nálad. Amen. Az Úr Jézus Krisztustól tanult imádságot helyünkön maradva közösen mondjuk el. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen.